napukkal. Jó volt a gyermekem? Tudsz valami szép verset mondani nekem? Mondjál verset. Na, hullafejhes fehér hó. Hullafejhes fehér Na mondjad. hó. Jöjjek fel, Mikulás. Minden nap. Minden kék vagy. Mikulás bácsinak mondjad. Minden kék vagy. Igen, én hangja száz. Nagyon ügyes. Nem szoktál rosszalkodni? Nem. Nem. Hogy jöjjön Mikulás? Szóval te jó gyermek voltál. És megígéred, jövőre is az leszel? Aha. Csak akkor jövök jövőre, ha még egyszer jó lesz. Na hát, Tessék. köszönöm meg, Lakita. Nem is. Szervusz! Nem is jó kisfiú voltál, Mikulás bácsi. Nem csak a Lacika. Köszönjük. Mikulás bácsinak köszönjük. Akkor jó leszel jövőre is? Csak akkor jövök el. Jó van, Mikulás. köszi. Hát látod, eljött hozzátok is. Mikulás bácsi. Lacika, mondtam, hogy jön. Látod? Messziről jöttem amiről. Messziről? Látod, elfáradt Mikulás bácsi. Most menj még sok gyerekről. Mit szívottam még? Krampus tüfér. Jó van, akkor köszönjük szépen. Majd jövőre is eljövünk, jó? Legyetek jók! Legyetek Jó, jó. Mikulás mindent tud. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük szépen.